Miért érdemes felkeresni a Tisza-tavat? Hazánk legdinamikusabban fejlődő, ökoturisztikai régiója ez a terület. Itt megtalálhatja mindenki a kikapcsolódás, túrázás, szórakozás, pihenés lehetőségeit. Az ide látogató kedves vendégeinket a gyönyörű természeti környezeten kívül minden igényt kielégítő, szállás lehetőségek fogadják. Hogyan érdemes bejárni a Tisza-tavat? Mit érdemes megnézni? Erről kérdezem Balogh Pétert. Négyféle túrázási lehetőséget tudok ajánlani. Csónakos, gyalogos, kerékpáros és lovas túrákat. A Tisza-tó igazi arca csak vízre szállva fedezhető fel. A tó partján minden településen található kikötő, bérelhető csónak. Ajánlani tudom az Óhalászi szigetet és az Aponyháti csatorna egzotikus erdei csónak útját. A gyalogtúrák szintén sok látnivalót és kalandos élményt biztosítanak. A Tisza-tavi vízisétány és tanösvény hazánk leghosszabb pallóutas bemutatóhelye. Az 1500 méter hosszú palló útrendszer, melyen végig sétálva madárvárta, megfigyelőtorony, pihenősziget található. Tiszavirág áttéri sétaút az áttéri erdő élővilágának bemutatása mellett a Tisza egyik legkülönlegesebb élőlényének, a tiszavirágnak az életével is megismertet. Innen indul a nemrég megnyílt Pálkász tanösvény is. A Tiszafüredi Holtisza a helyszíne, a 18 hektáros Robin Kaland szigetnek. A szigeten 140 akadályból álló erdei kötélpálya, mászófal, drótkötélcsúszda, tornapálya, játszótér, minigolf és még sok más egyéb várja a kalandorokat. A Tisza-tó kivételes kerékpáros pálya, közúti forgalomtól elzárva. A túraszervezéshez a Tisza-tavi túraközpont hálózat ad segítséget, Tiszaújvárostól Karcagig. Legkedveltebb a tó körbekerülése. A tópartot elhagyva 44 túraútvonal található a hátországban, melyek Hortobágy, Nagykunság, Hevesiség, Borsodi mezőség megismerését segítik. Végül a lovastúrákról néhány szóban. A régióban néhány lovastanya található, Tiszafüreden, Tiszaörvényen, Tiszaszőlősön, de itt mindenki megtalálhatja a számára megfelelő programot. Kezdők, haladók, felnőttek, gyerekek. Haladóknak ajánlom a 3 napos tókerülő túra, ami meghaladja a 100 kilométert. A Tisza-tó másik vonzereje a horgászat és a sok program és a látványosság. Erről kérdezem Mészáros Istvánt. A Tisza-tó 4 évszakos horgászvíz, melyben 50 halfaj él. Valamennyi horgászmódszer eredményesen alkalmazhatjuk a területen. Az ideális helyek megtalálásához jó, ha csónakkal rendelkezünk, de minden kikötőben lehet kölcsönözni, bérelni. Feltetetlen élményt nyújtanak a rabulejtett óriás harcsák, nyurgapontyok, termetes combók, balinok, süllők, csukák és a sok keszekféle. Programokról, látnivalókról röviden. Egész évben, de főleg főszezonban látnivalók sokasága várja látogatóit a régióban. Kiemelten néhány tóparti legnagyobb településekről. Tiszafüredi halasnapok, Abászolóki nyár, Poroszlói kakaszszépségverseny, Kiskörei halvasz főzőfesztivál, folklór hagyományőrző program. A parttól távolabb, de mégis a legszebb rendezvény a nagykőrűi cseresznyevirág ünnep. A Tisza-tavi ökocentrum egész éves programmal várja látogatóit. Végül néhány látványosság teljességigénye nélkül. Karcag csipkeverőháza, Matyótájház Szent István, Abátszalók Babamúzeum, Heves Sakkmúzeum, Tiszafüred kerékpárcentrum, Kisköre vízlépcsőbemutatóterem, Poroszló ökocentrum, és még sorolhatnám. Bővebb információ honlapjainkon, kiadványainkban találhatók. Köszönöm a tájékoztatókat, az interjúkat Máté Evelin készítette.